Páran talán emlékezhettek arra a műsorra, hogy unokáink se fogják látni. Ez tulajdonképpen egy ilyen városvédő, vagy Magyarországon egy emlékművédő műsor volt, ahol olyan épületeket próbáltak bemutatni, amik sajnos olyan helyzetben voltak, hogy esetleg természeti katasztrófák, vagy egyéb dolgok miatt ugye bajban voltak. Hát mi most ennek próbáljuk meg a Kibermás különkiadását egy kicsit itt megcsinálni Flórával, ugyanis felfedeztük, hogy hát van a Google-nek egy ilyen olyan weboldala, ahol folyamatosan ugye digitalizálnak be különböző helyszíneket a világon. Mit kell tudni ezekről a helyszínekről nagyjából? Aztán persze végigveszünk mindegyiket és szépen bemutatjuk. Azt érdemes tudni ezekről a helyszínekről, hogy mindegyik az UNESCO világörökség részét képezi, és az is közös bennük sajnos, hogy mindegyik valamilyen szinten veszélyben van, és ez a veszély, ez a klímaváltozással kapcsolatos, illetve ennek a hatása miatt áll veszélyben az adott helyszín. Ha megnyitjuk a weboldalt, akkor itt nagyon szép, ilyen hangulatos ilyen videóbejátszások, meg ilyen mindenféle képek vannak, és ott vannak a helyszínek, amik azt gondolom, mindenki számára ismerősek, mint például a Húsvét-szigeteken lévő szobrok, de azt gondolom, hogy itt vannak olyanok is, amik nem annyira ismertek, persze maga az országok, meg ilyenek azok igen, még konkrétan talán maga azok a romok, vagy kastélyromok, amiket mutatni fogunk, azok azért annyira szerintem nem ismertek, és itt akkor lehet is látni, hogy mi az az öt helyszínünk. Kezdjük szerintem Skóciával, most direkt össze-vízre szeretnék haladni, és azt mondtad, hogy te már jártál ott, illetve itt látjuk, hogy valami esőkkel kapcsolatos problémák vannak. Mesélj erről egy kicsit, hogy itt mit kell tudni. Skócia fővárosáról beszélünk, aminek az egyik jelképe ez a vár, illetve kastélyként is szokták apostrofálni. Ugye itt már egyébként a fővárosnak a kiejtése az egy sarkalatos pont, mert hogy Magyarországon ezt mi nagyon gyakran Edinburgh-nak mondjuk, aki németes vagy német ajkú területről származik, az Edinburgh-nak szokta ejteni. Egyébként a helyiek pedig Edinburgh, leginkább így mondják, illetve a britek. Úgyhogy nem tudom, melyikbe állapodjunk meg, hogy melyiket használjuk. Hát szerintem az utolsót, mert azt még egyszer szeretném hallani, hogy azt mondta, bra. Az Edinburgh. Igen. Na és közben elkezdtem itt befelé sétálni, de nyugodtan mondjad, hogyha valahol álljak meg, vagy nem tudom, látsz valamit, amit be akarsz mutatni. 12.-13. század óta létező várról beszélhetünk, ami egyébként egy ilyen vulkanikus, egykori vulkán tetejére épült, egy vulkanikus csúcsra, és a mai napig egyébként a történelem során végig volt katonai jelentősége, mára már persze nem, mára emlékként működik, illetve múzeumként főként. Én egy körülbelül 10 évvel ezelőtt jártam itt, még amikor gimnazista voltam, és ami miatt veszélyeztetett, és ami miatt bekerült a Google-nek ebbe a projektjébe, az azért van, mert hogy nagyon közel helyezkedik el a parthoz, és egyrészt a tengerszint folyamatos emelkedése az, ami veszélyezteti, másfelől pedig, mivel a hőmérséklet is egyre emelkedik, ezáltal a csapadék mennyisége is több. Különösen ugye egyébként is azért Skócia, meg a brit szigetek az nem arról híres, hogy túl nagy lenne a szárazság, de a klímaváltozással egyre több a csapadék mennyisége. És maga a vár épülete az egy ilyen porózus homokkőből épült, és emiatt egyre romlik az állapota, ahogy több a csapadék. Nagyon nagy épületről beszélünk, egyébként most jelenleg 6 történeti múzeum működik. Amikor én ott voltam, akkor úgy emlékszem, hogy be nem mentünk, de körbe sétáltuk, és az is több órás program volt. És hát ahogy említettem, amellett, hogy így ilyen virtuálisan bejárjuk, ugye úgy, mint a Google Maps-en az egyéb helyszíneket, amellett ugye csináltak egy ilyen fantasztikusan részletes, ilyen 3D-s objektumot is tulajdonképpen az egész várból, ami hát az én egyébként nem annyira... Tessék? Ilyen makett tulajdonképpen. Igen, és egyébként azt még hozzá kell tegyem, hogy az én egyébként nem túl gyenge laptopomon is meglepően szaggat, de azt gondolom, hogy ez a részletesség miatt lehet talán. Parti építmények esetében, mint mondjuk egy világító torony, már megcsinálták azt, hogy odébb költöztették. Tehát kiásták, szépen feltették egy ilyen kis mozgató eszközre, és odébb költöztették az egész világító tornyot. Na most ezt egy ilyen méretű építmény vagy erőd esetében nyilván nem tudják megtenni. Úgyhogy valószínűleg ezért is kerülhetett be ebbe a Google-nek ebbe a projektjébe is az Edinburgh-i vár.
És egyébként ez egy visszatérő momentum, hogy legtöbb esetben egyébként a vízzel kapcsolatos valamilyen katasztrófa van, ugye Skóciában az esőzések, áradások, és itt pedig Tanzániában, akkor nézzünk egy picit bele, és itt is egy vízpart erődítményt fogunk látni, és ez az egyik olyan helyszínünk, ami szerintem annyira nem ismert, vagy csak én vagyok tájékozatlan, de bevallom őszintén, hogy nekem ez annyira nem volt ismert. A víz az egy olyan dolog, hogyha valamit így 100 éven keresztül folyamatosan ugye mos, akkor az folyamatosan kikezdi, kikoptatja, kiválja, és tönkreteszi a dolgokat, akár még egy, most lehet röhögni, de akár még egy egyszerű fürdőszobában is tudjuk, hogyha 10 évig nem nyúlunk hozzá, akkor ott is hogy fog kinézni ugye a kő, meg minden. Tehát látjuk, hogy gyakorlatilag rögtön itt a part mentén van, tehát látjuk, hogy ezen a 3D-s egyébként gyönyörű szép képen is látjuk, hogy ez itt már a part része. És itt valahogy így a domborzat sajátossága is jobban átjönnek a képen, mint a vár esetében. Bár az nyilván egy, hogy mondjam, azért egy modernebb ehhez képest, mármint maga az építmény, mint ez a tanzániai. És hát ugye az, ami ezekben fantasztikus, de hát ezt is már ugye mondtuk egy párszor, hogy ilyenkor a falak nem akadályok, tehát azt mondom, hogy én most beszeretnék ide nézni, és hogy gyakorlatilag már benne is vagyunk, és nézzétek meg, hogy itt még belül is, itt nagyon nehéz ezeket forgatni, mert össze-vissza forognak. Itt még belső részek is, hát itt nézzétek meg ezeket a bemélyedéseket, még ezek is meg vannak csinálva. Egészen fantasztikus. És akkor térjünk át Bangladesbe, aminek egyébként hát nem túl jó a sajtója Bangladesnek. Nekem a földesztanárom az minden időkig legborzasztóbb, visszamaradottabb helyének hívta le, mindig az volt a negatív példa nálam. Nem egy bármi negatív dolog volt, hogy valaki, valahol volt valami, de Bangladesh az ennél is rosszabb. Szerintem ez nem igaz, hogy ezúton is kikérem magamnak. És itt ismételten ugye a vízzel lesz probléma, de rögtön kezdjük is ezzel, hogy itt van egy ilyen nagyon szép szemléltető kép, illetve hát sajnos szomorú, és itt meg tudjuk azt nézni gyakorlatilag egy ilyen kis animáció segítségével, hogy kell ezt elképzelni. Tehát gyakorlatilag ugye itt mutatja, hogy a víz és a só ugye hogyan szivárog fel az épületeken belül, a különböző köveken meg téglákon belül. Ahogy emelkedik a talaj hőmérséklete is, így az idők folyamán, így gondolom a párolgás is egyre erőteljesebb, és azért amikor egy ilyen sós-vizes párolgás, az azért elég szép kárt tud tenni. Igen, pontosan így van, és hát itt is van lehetőségünk arra. Itt nem lehet úgy sétálni, mint lent a Edinburgh-ban, vagy a Google Maps-en, hogy itt folyamatosan így haladunk előre a kis nyilakkal, hanem itt ugye különböző, itt például látjuk, hogy a drón felvétel segítségével ugye tudunk így forogni jobbra-balra, de itt lent nem tudunk így haladni így méterről méterre, mintha sétálnánk. Itt látjuk, hogy milyen fantasztikus különbségek vannak, nem? Tehát, hogy ha emlékszünk még, hogy honnan indultunk a mai napon az európai szokásoktól, hogy néz ki egy épület, meg hogy állnak hozzá, és itt mennyire egészen másmilyen ugye Bangladesben az építészet, mennyire különös már a tető, ugye? Mert itt nyilván teljesen más időjárási körülményeknek kellett megfelelni. Nekem ez ami fantasztikus, itt vannak ezek az oszlopok, és akkor itt nyugodtan itt beállhatjuk az egészet. Hát szerintem ez tényleg fantasztikus, és hajlamos vagyunk ilyen apró csodák felett elsikkadni, de én azt gondolom, hogy ez még egy 10 évvel ezelőtt is még egy elképzelhetetlen volt talán, vagy nagyon ritka volt akár egy hasonló is, és most meg leülünk netezni este, és bármilyen ilyen helyet beállhatunk. Tehát szerintem fantasztikusan néz ki. Ennek az egésznek azért van szerintem egy tök szép üzenete, hogy az örökségünk az valahol, a történelmünk az része annak, akik mi most vagyunk. Bár nem éltünk több ezer évvel ezelőtt, de mégis részei az életünknek ezek a dolgok és az akkori időszakok, ezáltal az emlékek által, amik fent tudtak maradni évezredek vagy évszázadokon keresztül, és nagyon-nagyon jó lenne az, hogyha még az unokáink, meg az ő unokáik is, hogy visszakapcsoljunk a kezdeti mondatothoz, tudnák ezt látni.